nagyon boldog új évet! Az a helyzet, hogy 2023 egy káosz év volt, és azt hittem, hogy fel vagyok rá készülve, de nem voltam, úgyhogy őszintén remélem, hogy 2024 nem csak nekem, de nektek is egy sokkal-sokkal jobb év lesz. Akkor, hogyha jó volt 2023, akkor annál is jobb, hogyha nem volt olyan jó 2023, akkor meg pláne annál is jobb. Az a helyzet, hogy ebben az évben nem voltak videók, nagyon. Ez főleg azért volt, mert lakásfelújításban, költözésben voltam, kétszer költöztem ebben az évben, illetve maximálisan túlvállaltam magam munkával. Viszont olvastam jó könyveket, még ha nem is túlságosan sokat, és nagyon masszívan rácsúsztam a gyömbértára. Úgyhogy a mai videóban egy 2023 összegző videóval készültem nektek, ami félig meddig egy wrap-up is lesz, mivel nem sok könyvről beszéltünk ebben az évben, ezért amíg felmerülnek azokról, lehet, hogy egy kicsit bővebben is kifejtem majd a véleményemet, viszont végig lesz timestampelve az egész videó, úgyhogy nyugodtan ugráljatok, amerre tetszik. Illetve akkor, hogyha van kedvetek válaszolni a kérdésekre, akkor nyugodtan tegyétek meg akár egyre, akár többre lent a kommentekben, mert nagyon érdekelne, hogy nektek milyen olvasós évetek volt, mi az, amit ajánlanátok, mi az, amit annyira nem. Úgyhogy vágjunk is bele a kérdésekbe. Az első kérdés, hogy mi volt a legnagyobb könyves csalódásod 2023-ban. Ide több könyvet is hoztam, valószínűleg nem lesz külön legnagyobb csalódásos videó, ez az összes könyv, ami megfájdította a szívemet 2023-ban. Egyrészt a Halfa szól, ami olyan, mintha mindenütt ott lett volna, mindenki nagyon-nagyon szerette ezt a könyvet, és úgy voltam vele, hogy mivel ez egy Fantasy of Manor tündéres romantikus könyv, nem lehet rossz. Az a helyzet, hogy annyira egyszerű volt ez a könyv, annyira buta volt, annyira nem volt benne semmilyen kémia annak ellenére, hogy ez egy romantikus könyv volt, hogy egyszerűen magából, az olvasási élményből sokkal jobban emlékszem arra, ahogy vakarom a tapétát a falról, miközben hallgatom, mint magára a könyvre. A történetünk szerint a főszereplő lánynak ellopják a fél lelkét, még fiatal korában egy tündér, és hogy éppen ezért ilyen autisztikus vonásokat mutat, nem nagyon tud szociális jeleket olvasni, és nem igazán találja a helyét a társaságban, nem igazán van reménye arra, hogy férjhez adják. Viszont az aktuális szezonban azt hiszem úgy dönt, hogy a legjobb barátnőjével talán mégiscsak elmegy, mert hogy vigyázni akar a lányra, mert hogy dolgok, és hogy mindeközben van egy ilyen alvós kór, ami megtámadja a szegényeket, úgyhogy van itt ilyen szociális osztályokkal kapcsolatos kritikás kísérlet is. De az egész egyszerűen csak annyira semmilyen volt, hogy nagyon, tehát hogy nem az, hogy rossz, hanem csak ilyen inkább nézném száradni a falat. A következő könyv, ami hatalmas nagy csalódás volt nekem, az a 7 gomba volt, aminek úgy mentem neki, hogy ez fantasztikus lesz, ez egy kínai szerzős, mágikus realista könyvnek reklámozott dolog, amiben a főszereplőnk az egy idős férfi, aki egy erdőgazdaságban él, és nagyon-nagyon sokat tud a gombákról, úgy dönt, hogy egy nap összeír egy ilyen kis gomba határozó enciklopédiát. Ami annyira kedvesen hangzik, de hogy arra kellett rájönnöm, hogy nem értem ezt a könyvet. És az a legborzasztóbb, hogy nem is akkor jöttem rá, hogy nem értem ezt a könyvet, amikor olvastam, hanem amikor utólag Zsófival elmentünk egy ilyen könyvklubos kibeszélésére ennek a könyvnek, és ott elmagyarázták, hogy miről szól ez a könyv, és akkor jöttem rá, hogy annyira nem értettem, hogy még azt sem értettem, hogy nem értem. Mert ez a könyv egy csomó archetipikus karaktert hoz fel a kínai irodalomból, nagyon szépen megjelenik az, hogy milyen kínai irodalmi irányzatnak az ellenhatására készült, hogy milyen kulturális dolgok vannak benne. Úgyhogy az egész az így sűvített el a fejem fölött, viszont a kibeszélő az nagyon jó volt belőle, úgyhogy akkor, hogyha érdekel Pedro Pascal, mint gombák vetítés, akkor ezt nagyon-nagyon ajánlom, le fogom majd linkelni lentre. A következő könyv, ami csalódást okozott, az szintén nem egy rossz könyv volt, csak csalódást okozott. Ez az új TJ Klum könyv volt, az In the Life of Puppets, amit nagyon vártam, mert az egésznek a hangulata az így nagyon-nagyon-nagyon erősen hozta nekem az Éjjel mesterséges értelmet, ami az egyik kedvenc gyerekkori filmem volt. Mind a kettő egy kvázi posztapokaliptikus robot Pinocchio retelling. És én ezt nagyon adtam, nagyon-nagyon-nagyon viccesek voltak benne a robot mellékszereplők, nagyon élveztem a humorukat, bár egy idő után egy kicsit talán repetitív lett, de hogy összességében őket nagyon-nagyon élveztem. A romantikus szál is rendben volt, de valahogy az egésznél az volt az érzésem, hogy nagyon szétesett volt nekem. Úgy emlékszem, hogy azt olvastam valahol, hogy ez egy többször újraírt regény volt, és az volt az érzésem, hogy valahogy nem állt teljesen össze annak ellenére, hogy a keretet élveztem, meg magát a témát, amivel foglalkozni akart, azt élveztem. De valahogy úgy nem éreztem igazán megfoghatónak a karaktereket, és valahogy úgy nem éreztem
igazán kereknek a történetet, vagy én nem tudnám megmondani, mert nem volt egy rossz olvasási élmény, de hogy nem is az volt, mint amit TJ Klune-tól várnék. Viszont nagyon-nagyon-nagyon izgatott vagyok, amiatt, hogy a Galactica most bejelentette, hogy egyrészt ki fogják adni a Wolfsongot, úgyhogy szeretném majd újraolvasni idén a Wolfsongot. Mielőtt abba belevágnátok, gondoljátok át, hogy age gap kapcsolatokkal hogy vagytok, beszélgessetek erről olyan emberekkel, akikben megbíztok, mert hogy szerintem jól van megírva benne, de elhiszem, hogy vannak, akiket kényelmetlenül érint, és hogy nem mindegy. Gondolkozzatok rajta. Viszont jönni fog TJ Klune-nak egy új könyve is, ami a Házizék színkék tengernek a folytatása lesz, ami miatt nagyon-nagyon-nagyon izgatott vagyok, mivel mai napig az a kedvenc könyvem tőle. Úgyhogy ez egy fantasztikus kifogás lesz arra, hogy egy csomó TJ Klune könyvet újraolvassak idén. És az utolsó könyv, amiről beszélni szerettem volna a csalódásaimnál, az egy Kingfisher könyv. Az a helyzet, hogy 2023 nálam Kingfisher éve volt, ami azt jelenti, hogy a 41 könyvből, amit olvastam, szerintem legalább 33% a Kingfisher volt, tehát minden harmadik könyv, amit olvastam, Kingfisher volt, legalábbis így érződött. Nagyon nem lehet, hogy minden negyedik. Sok Kingfisher könyvet olvastam, az a lényeg, és nagyon-nagyon-nagyon elkapott engem az a fantasy univerzum világ, amit elkezdett felépíteni, ez a World of the White Rat, amiben több könyvet is olvastam, ezek főleg a fantasztikus, romantikus könyvei. Mivel Kingfisher nagyon sokféle stílusban ír, rendes horrort, cozy horrort, romantikus fantasyt, illetve nagyon sok retellingje is van, úgyhogy ezek a könyvek, ezek főleg mind romantikus fantasyk voltak, mármint amik a White Rat világában játszódnak. Az egyik sorozatának 3 részét is olvastam, ez a Paladinos sorozata. Nem tudom, hogy mi a sorozatnak a címe, de technikailag egy olyan világban játszódik, ahol több isten van, és minden istennek vannak ilyen különböző zárdái, egyházai, attól függ, hogy mekkora az Istennek a hatalma, hogy mekkorák ezek a zárdák, egyházak. És a főszereplőink azok egy ilyen szent őrülettel megáldott berserker paladin dolgok voltak, akik csatába mentek ugye az isteneknek a megbízásából, és attól volt szent az őrület, hogy hiába mentek át berserkerbe, csak azokat ölték meg, akik az ellenfeleik voltak, és az ártatlanokat meg megkímélték. Viszont az nagyon kellemetlen dolog történt összes sztori kezdete előtt, hogy az istenük az meghalt. A berserker rész az megmaradt, de ugye már nincs itt az Isten, hogy irányítsa őket az őrületben, úgyhogy mindannyian attól félnek, hogy szépen lassan meg fognak őrülni, viszont minden egyes kötetben egy másik paladin van a középpontban, és neki egy romantikus szálát követjük, miközben szépen lassan kiderül az, hogy talán van valami összeesküvés ezzel az egész halott Isten kérdéssel kapcsolatban, is próbálják kideríteni, hogy hol van a helyük a világban, illetve hogy mi történt az istenükkel. Ez a koncepció szerintem fantasztikus, és mindenképpen szeretném majd folytatni a sorozatot, eddig 3-at olvastam, talán 7 kötetes lesz, a 4. az nemrég jött ki, úgyhogy nagyon izgatott vagyok miatta. Viszont ami csalódást okozott, az a 3. kötet volt, mivel ez az első LMBT kapcsolat, amit olvastam a szerzőtől, nagyon vártam ezt a párt. A párnak az egyik tagja az egy halott kémper korboncnok, aki belekeveredik egy ilyen nyomozásba, és azt hiszem, hogy az a különleges képessége, hogy belelát tárgyaknak a múltjába, akkor, hogyha megérinti őket, úgyhogy nagyon-nagyon figyel arra, hogy mindig kesztyűben legyen, illetve vannak ilyen kellemetlen tapasztalatai a holttestekkel kapcsolatban. Viszont bevonják őt egy nyomozásba, amiben az egyik paladin is részt vesz, aki az a típusú paladin, aki mindenkivel kedves, mindig nagyon vicces, mindig ott van, de hogy közben ilyen fél méter távolságot tart mindenkitől. Úgyhogy szerintem ez egy nagyon-nagyon kedves dinamika lett volna, viszont nagyon szomorú voltam attól, hogy terjedelmében is az a legrövidebb könyv eddig a sorozatban, illetve az eltelt idő, amit feladott a történet, az is ebben volt a legrövidebb, úgyhogy nem igazán volt helye, tere annak, hogy kibontakozzon ez a romantikus kapcsolat, és egy ilyen puzzle csapdaházban játszódik a sztorinknak a nagy része, ami nagyon izgalmas lett volna, de hogy így a házat sem tudtam teljesen kielvezni, de a kapcsolatot sem, mert az egészre valahogy így nem volt tér és idő, úgyhogy nagyon remélem, hogy a későbbi kötetekben még vissza fogják őket hozni, mert hogy ez így ilyen kevés volt, csalódás volt. Viszont szerencsére igazán rossz könyvet nem olvastam, mivel elkezdtem gyakorolni a félbehagyást, amire nagyon büszke vagyok, szeretném megtartani jó szokásomat 2024-ben is. A következő kérdés, hogy mi volt az Underdog olvasmányod az évben, egy igazán meglepően jó történet. Ide 2 könyvet hoztam. Az egyik, ami nagyon-nagyon-nagyon meglepett, az a
My Lesbian Experience with Loneliness volt, amit még tavaly karácsonyra kaptam. Mi? Nem. Tavaly előtt karácsonyra kaptam ezt itől, és én valamiért azt gondoltam, lehet, hogy a rajzolás miatt, hogy ez kicsit olyan lesz, mint az Őrülten boldog, hogy ilyen nagyon komoly témákról szól, nagyon súlyos témákról szól, mentális egészségről, de hogy ilyen kis viccesen. És ez a könyv az első 2023-as olvasásom volt, és úgy agyonvert, hogy erre nem számítottam. Ez egy önéletrajzi ihletésű képregény, amit a szerző először DeviantArton publikált, és utána később jelent meg tradicionális kiadásban. És technikailag a saját mentális egészségével kapcsolatos útját követi végig, hogy nem találja a helyét a családjában, nem találja a helyét pályakezdőként, hogy mennyire nehéz munkát találni ebben az időszakban, és hogy mennyire meg tudja nyomorítani az, amikor az saját értékességét azzal hozza összefüggésbe, hogy mi az, amit elér, és mi az, amit csinál, amit ugye a környezete nem tart értékesnek. Úgyhogy így nagyon durva lefelé spirálozások vannak benne. Úgyhogy abszolút azt tudnám mondani, hogy ezt csak akkor olvassátok, hogyha éppen így relatíve rendben vagytok. Mert hogy súlyos, de hogy nagyon-nagyon jó volt. Nagyon-nagyon jó volt, és mindenképpen szeretnék majd menni tovább a sorozattal később. A másik nagyon meglepő könyvem az Chuck Tingle-től volt, a Camp Damascus. Egy ideig már viccelek azzal, hogy szeretnék valamit olvasni Chuck Tingle-től. Röviden ki ez a Chuck Tingle. Volt egy időszak, amikor egy csoport szerette volna bolykottálni a Hugo díjat. Ez akkor volt, amikor sorozatban 3 évig N.K. Jemisin nyert mindig a 5. évszakos sorozatával, és mivel a Hugót ezt egy ilyen conversion keretében szavazzák meg és adják át, ezért technikailag annyira nem nehéz bolykottálni akkor, hogyha valaki szán arra pénzt, hogy több jegyet megvegyen, és akkor így tudjon jelölni. Többször. Úgyhogy bejuttatták Chuck Tingle-nek egy erotikus könyvét, mi volt? Space Raptor Bat Invasion, ami pontosan az, mint amit gondolsz róla. És nem számítottak arra, hogy Chuck Tingle ennél egy nagyobb troll, úgyhogy ő azóta úgy reklámozza saját magát, mint egy Hugo jelölt szerzőt. Innentől kezdve nekem eléggé eltűnt a horizontomról, amivel nem nagyon érdekeltek az erotikus könyvei, viszont néha szembe jöttek a borítók, és azokon mindig nagyon jókat mosolyogtam, ilyen nagyon-nagyon furcsa, nem tudom elmagyarázni. Mindegy, nagyon furcsa erotikus könyveket ír. És nemrégiben fedeztem fel újra, amikor kiderült, hogy a Tornak egy alkiadója meg fogja jelentetni az első horrorkönyvét. És annyira jó volt, tehát hogy azért mentem oda, mert azt gondoltam, hogy vicces lesz, meg már csak azért, mert én magamban nagyon viccesnek gondoltam azt, hogy valamit olvasok Chuck Tingle-től, de hogy annyira őszintén jó volt, hogy teljesen meglepett. Ez egy olyan kis településről szól, aminek a gazdaságát nagyrészt a közelben üzemeltetett átnevelő tábor, Camp Damascus tartja fenn. A közösségben mindenki benne van ugyanabban a fundamentalista keresztény gyülekezetben, ami fenntartja ezt a tábort, és tulajdonképpen ennek a bevételéből tudják fenntartani a közösséget is, úgyhogy technikailag nagyon sokat beszél ez a könyv arról, hogy az ilyen gyülekezetek meg szekták hogyan infantilizálják a fiatalokat, hogy hogyan keveredik össze bennük a gazdasági érdek a hittel, hogy hogyan használják ki gyakran azokat, akik részt vesznek benne. És ami a legjobb volt benne, hogy ez nem egy vallásellenes könyv, tehát hogy nagyon sokat beszél arról, hogy mások azok más környezetben hogyan tartják meg a hitüket. Úgyhogy ez egy nagyon sokrétegű, nagyon-nagyon jó könyv volt, nagyon kedves volt benne a leszbikus romantikus szál, és nagyon-nagyon ott volt benne a horror. Úgyhogy nem túl ijesztő, de hogy olyan kellemesen ijesztő. Úgyhogy fantasztikus volt, szeretnék majd még csak Tingle-t olvasni. A következő kérdés az egy könyv, ami szerinted túl hype volt. Nem igazán olvastam ilyen könyvet, amit talán ide tudok mondani, így nagyon szőrmentén, ami jobbra lett értékelve, mint amilyen szerintem volt és relatíve népszerű, az a Rémület. Ugyanettől a szerzőtől olvastam korábban az Égig érő történetet, és szerintem az Égig érő történet az jobb, de ahogy látom, a Rémületnek talán jobb volt a fogadtatása, de nem gondolom, hogy a Rémület az egy rossz könyv lenne, úgyhogy nem gondolnám, hogy túl hype volt, de talán a Rémület. A következő kérdés a kedvenc könyves párod. Nos, ide több könyvet is hoztam. Egyrészt tavaly befejeztem a Marvelous Light Csodálatos világosság trilógiát, úgyhogy jutottam az utolsó párig is, amiben végre Hawthorne-nak a romantikus szállát látjuk, aki abszolút ezt a grumpy vonalat hozza, és a másik főszereplőnk az pedig egy fiatal újságíró, és így
osztálykülönbségek is vannak benne, élcelődés is van benne. Úgyhogy ez egész egy nagyon érdekes dinamikájú kapcsolat, ez szerintem a legkinkibb könyv a sorozatban, viszont ezzel együtt voltak benne annyira kedves jeleneteik, de annyira kedves jeleneteik, hogy nagyon-nagyon elvesztem őket olvasni, illetve az előző 2 kötetben szereplő 2 párunk is visszajött ebben a kötetben, úgyhogy nagyon-nagyon szerettem azt, ahogy interaktáltak, és hogy mindegy, ez nem tartozik már a kérdéshez, de hogy ami nagyon-nagyon tetszett benne, az az, hogy így, hogy végre egy helyen voltak, teljesen jól kijött az, hogy a karaktereinknek nem csak a love interest-tel kapcsolata, hanem a többi karakterrel is van kapcsolata, és ez nekem mindig ilyen veszőparipám, és nagyon-nagyon szeretem azt, amikor jól működnek korábbi főszereplők, mint mellékszereplők, és hogy látjuk őket másik szögből is. A másik könyv, amiről szeretnék beszélni, az egy teljesen meglepetés olvasás volt, azért olvastam el, mert nagyon tetszett a borítón a sárga. Ez nem más, mint az Oldest Locked in the World, ami annyira jó volt benne a kapcsolat, annyira élveztem. Ez tulajdonképpen egy ilyen posztapokaliptikus young adult, magunkra és egymásra találásos történet volt, de hogy nagyon-nagyon kedves volt az egész. A 2 főszereplőnk, Andrew és Jamie, 2 fiatal srác, akik mind a ketten egyedül maradnak egy betegség által végig pusztított világban. Andrew egy titkot őriz, és a történetünk legelején véletlenül belelép egy medvecsapdába, ami így eléggé kellemetlen, főleg egy olyan szituációban, amikor nem tudsz elvenni vele kórházba, és éppen csak sikerül elsántikálni a Jamie-nek a házáig, aki az erdőben elküldte az édesanyjával, és ott éltek együtt egészen addig, amíg az anyja is el nem kapta a betegséget, és meg nem halt, amit Jamie-nek végig kellett néznie. Úgyhogy ő is erősen nincsen jól. Maga a történet az arról szól, hogy ők hogyan indulnak el együtt azért, hogy keressenek egy helyet, ahol le tudnak telepedni más túlélők között, és az egésznek van egy ilyen nagyon erős Walking Dead első pár évad hangulata. Nincsenek benne zombik, mert ugye a betegségről van szó, amiben meghalnak emberek, meg relatíve most már így le is nyugodott a járvány, akik túlélték, azok túlélték. De ezek a kis települések, megbízhatók-e bennük, vagy nem, honnan szereztek erőforrásokat, tehát hogy ezek így abszolút hozzák ezt a Walking Dead hangulatot. Illetve amit nagyon-nagyon szerettem benne, hogy nagyon jól felépített karakterek voltak, nagyon jól el lehetett különíteni a hangjukat. Tehát, hogy már csak abból, hogy milyen szavakat használtak, tök jól el lehetett különíteni olyan 2 nézőpontot, és nagyon szerettem azt a lassú egymásra találást, ami megjelent benne, hogy hogyan lettek először kényszerből együtt utazókból barátok, és utána abból valami több, és az egész csak nagyon-nagyon jó volt, nagyon gyorsan elolvastam, és nem tudom még mindig feldolgozni azt, hogy ez egy debütáló könyv volt. És szerintem nagyon-nagyon jó volt a vége, teljesen jó ponton hagytuk abba, de legnagyobb meglepetésemre idén meg fog jelenni egy folytatás annak a könyvnek, úgyhogy nagyon izgatott vagyok miatta. Illetve az utolsó pár, amiről szeretnék beszélni, úgyhogy nem fogok róla igazából beszélni, az az, hogy az árulásokban a párt nem biztos, hogy nevezhetjük pártnak, de technikailag egy nagyon fontos kapcsolat volt, és nagyon élveztem. És ezt csak szeretném így itt hagyni. A következő kérdés egy könyv, ami meglepett. Ez az Ágyban dohányozni veszélyes című novellás kötet, ami több szempontból is nagyon meglepett. Ez egy argentin szerzős horror novellás kötet, és nagyon szerettem azokat a témákat, amikkel dolgozott, ilyen transzgenerációs traumáknak az átörökítése. Nagyon sokszor megjelennek a novelláiban a társadalomkritikák is, hogy hogyan vagyunk a várossal, hogy hogyan tudjuk démonizálni időnként a szegénységet, és így egyszerűen nagyon-nagyon élveztem. Egyrészt azt, ahogy ír, másrészt azt, amiről ír és ahogy felhasználja a horrort, szerintem fantasztikus volt. Úgyhogy egyrészt ilyen szempontból is meglepett, másrészt voltak benne olyan novellák, amik annyira WTF-ek voltak, hogy én se tudtam, hogy ez most miért, mi történik, miért. Úgyhogy amikor rátokmáltam Dulira ezt a könyvet, akkor megmondtam neki, hogy vannak benne novellák, tudni fogja majd, hogy melyik, aminél szeretném, hogy elfelejtse, hogy én ajánlottam neki ezt a kötetet, és így szeretném mindenki másnak is ajánlani, hogy vannak benne novellák, tudni fogjátok, hogy melyikek, amiknél szeretném, hogy elfelejtsétek, hogy én ajánlottam ezt a kötetet, mert azt én se értem. Úgyhogy, mert hogy nem azt nem értem, hogy mi történik benne, hanem hogy the fuck. Ezzel együtt egyébként az egyik legkellemesebb meglepetése volt az évemnek, és nagyon-nagyon szerettem a benne lévő novellákat. A 2 kedvencem a Kút és a Ramda Triste volt, de nagyon-nagyon szerettem az Angyalok kihantolását és a Visszatérő gyerekeket is. Az utolsó, az Amikor halottakkal beszélgetünk, az pedig egy ilyen nagyon kellemes urban legend hangulatot árasztott, úgyhogy nagyon prima volt, nagyon szerettem. A következő kérdés, hogy ki volt a kedvenc főszereplőd. Ide egyrészt Arit szeretném hozni, mert újraolvastam idén az Arisztoteles Dante első kötetét, és utána elolvastam a másodikat is. És az a helyzet, hogy ez nem volt egy fair verseny, mert Ari
nagyon-nagyon-nagyon közel állt hozzám akkor, amikor először olvastam ezt a könyvet 18 éves korom körül. Nagyon sok mindenben láttam magam benne, és most újraolvasva ugyan már nem vagyok ott szerencsére ugyanott, mint 18 évesen, de hogy egyszerűen annyira közel áll hozzám ez a karakter, hogy nem volt egy fair verseny, és nagyon-nagyon örültem annak a karakterívnek, amit bejárt a második kötetben, úgyhogy egyértelműen Harry volt az egyik. A másik az pedig Leo volt az árulásokból, és fú, az a karakter mennyire frusztráló, tehát hogy nagyon kiakasztó. Annyira egy kis gyáva görcs, de hogy így ezzel együtt egyébként nem tudtam nem szeretni, tehát hogy nagyon érdekes volt róla olvasni, és azzal együtt láttam nagyon sebezhetőnek és nagyon kedvelhetőnek, hogy amúgy így igen, úgyhogy ők kettem. A következő kérdés egy új kedvenc szerző, akit 2023-ban fedeztél fel. Ide Marina Enriquez szeretném hozni, mert nem csak az Ágyban dohányozni veszélyest olvastam tőle idén, hanem megjelent egy új novellás kötete is, a Tűzmartaléka... Martaléka? Amit szintén elolvastam, és szerintem az Ágyban dohányozni az egy jobb kötet. Azt hiszem, hogy az későbbi is talán a Tűzmartalékaiban a korábbi írásai vannak, de hogy ezzel együtt nagyon-nagyon tetszik az, ahogy ír, és idén meg fog jelenni tőle egy regény is, egy horror regény is, és azt is mindenképpen szeretném elolvasni. Annyira tetszik, ahogy ír, és annyira tetszik, amiről ír, úgyhogy abszolút ő volt az évben felfedezette. Még ezzel együtt is, hogy nagyon sok Kingfishert olvastam, de Kingfishert ugye már korábban felfedeztem magamnak. A következő kérdés az év legboldogabb olvasmánya, ez nem más, mint az összes Kingfisher könyv valaha, nyilván kivéve a Paladin Soapot, mert ez egy csalódás volt, de azon kívül, tehát a Swartheart-tal kezdődött az egész. A Swartheartnak az az alapkoncepciója, hogy a főszereplő lányunk az örököl, és éppen ezért a egyetlen életben lévő távoli rokonai azok úgy döntenek, hogy az lesz a legjobb, hogyha hozzámegy a kuzinjához, azt hiszem, így ők fogják örökölni azt a pénzt, amit ő örökölt, és utána csinál magával, amit akar. Ebbe ő nem akar belemenni, úgyhogy az a fantasztikus terve, hogy kardjába dől, viszont nem igazán tudja eldönteni, hogy ennek a logisztikája hogyan tudna működni, hogy hova kéne kitámasztani, hogy most így beleugorjon, vagy hogy ez így hogy történhetne. És a történetünk legelején kiderül, hogy ez a kard, amiben bele akar dőlni, az hozzá van kötve egy ősi harcosnak a szelleméhez, úgyhogy akkor, hogyha kihúzza a kardot, akkor megjelenik a harcos, úgyhogy ők ketten indulnak el azért, hogy megoldják ezt a örökösödési problémát, és egyrészt nagyon kedves volt a köztük lévő kapcsolat, másrészt ez a könyv eladta nekem a roadtrippet, amit nem gondoltam, hogy bármelyik könyv valaha el fog nekem adni, mert nem szeretem a roadtrippes történeteket, de hogy így ezzel estem bele arccal teljes mértékben Kingfisherbe. Illetve tavaly olvastam tőle a Thornhedge-et is, amit szintén nagyon-nagyon-nagyon élveztem. Ez kicsit hasonló, mint a Nathan and Bone, egy ilyen sötét tündérmese újramondás, és fantasztikus volt. Nagyon-nagyon jó volt, úgyhogy még Kingfisher nekem. A következő kérdés, hogy mi volt a legfrusztrálóbb könyv 2023-ban. Ide egyrészt a Hétféle gombát szeretném hozni újra, mivel az végtelenül, tehát hogy nagyon nehéz volt végigolvasni. Akkor, hogyha nem BTKK-ra olvasom, akkor valószínűleg nem olvasom végig, mert hogy végtelenül frusztráló volt ez a könyv. A másik könyv, ami hasonlóan frusztrált, ez a Bankok felett a csillagok volt, kicsit más szempontból. Ezt a könyvet még recenzióba kaptam tavaly, és utána teljesen eltűntem, nem volt róla szó később a csatornán, mert nem voltak videók sem, amit nagyon-nagyon sajnálok, de relatíve egy időben olvastam Fannival, úgyhogy neki le fogom majd linkálni lent rá az értékelését, mert szerintem ez egy nagyon vicces értékelés lett. Összességében ezt a könyvet azért olvastam el, mert a nővérem nagyon-nagyon szerette ennek a szerzőnek az egyik korábbi könyvét, és azt mondta, hogy ez fantasztikus lesz. És arra kellett rájönnöm, hogy nagyon nem egyezik az ízlésünk abban, hogy mi az, amit keresünk egy romantikus történetben, ami nagyon egyrészt nyilvánvaló, másrészt meg nagyon meglepő volt nekem valamiért. Ebben a könyvben egy ilyen second chance románcot követünk, ez egy magyar szerzős TBL regény, és ahogy Fanni beszélt róla, nekem úgy tűnik, hogy a TBL trópokat azokat tök jól alkalmazza, meg tök jól beépíti. Két olyan fiúról van szó, akik nagyon jóban voltak korábban, azonban történt valami a kapcsolatokban, ami miatt teljesen eltávolodtak egymástól, és most az egyetemen szobatársak lesznek véletlenül, ami egy fantasztikus alapkoncepció, nagyon-nagyon élvezem, nagyon-nagyon tetszik. Viszont ezek a srácok
Soha nem beszélgettek, nagyon sokáig nem beszélgettek egymással. Nagyon-nagyon sokáig nem beszélgettek egymással, ez nem fel, hogy soha, mert előbb-utóbb bejutottunk odáig. De hogy a könyv 80-90%-ában nem beszéltek meg egymással azt, hogy mi volt a probléma, hanem megpróbálták így a szőnyeg alá söpörni, túllépni rajta, szexualitással oldani a feszültséget, ami nyilván oldotta a feszültséget, de a problémát nem oldotta meg, úgyhogy eszméletlenül frusztrált voltam miatta, és tudom, hogy ez egy létező dolog, tehát hogy emberek így vannak párkapcsolatokban, de hogy annyira ott voltam, hogy csak beszéljétek már meg, csak beszéljétek már meg. Úgyhogy engem végtelenül frusztrált, de abszolút ezt tudom mondani, hogy akkor, hogyha te élvezed az ilyen típusú alapfelállásokat, akkor tegyél vele egy próbát. Ez egyszerűen csak egy ilyen én dolog. Mondjuk gondolhattam volna, mert fanfiction-t is így szoktam keresni, hogy beszélgetnek benne az emberek. Mindegy. A következő kérdés, hogy mi volt a legjobb adaptáció az évben, és ez nem más volt, mint a One Piece. Amire annyira nem számítottam, teljesen őszintén nem akartam megnézni ezt az adaptációt, mivel gimnazista korom körül nagyon rajta voltam a One Piece-en, nagyon szerettem. Az időugrás utánig egy-két arkkal jutottam el, és ott annyira belassult a történetnek a vezetése, hogy egyszerűen nem tudtam tovább nézni, de hogy ilyen 500 plusz részt láttam belőle, és nagyon-nagyon szeretem ezeket a karaktereket, meg nagyon szeretem ezt a világot. Nincsen annyira bizodalmam az amerikai anime élőszereplős feldolgozásokkal, meg ugye alapvetően az élőszereplős anime feldolgozásokkal, úgyhogy így nem akartam megnézni, de mivel nagyon sok embertől kaptam nagyon pozitív visszajelzést arra, hogy egyébként ez tök jó lett, az egyik barátnőm az nagyon erősen tolta, hogy egyébként ez tök jó lett, hogy végül úgy döntöttem, hogy megnézem. És egyrészt annyira szép színészeket válogattak össze, tehát ha megnézitek a One Piece-nek a rajzstílusát, Kabinek nem dolga, hogy ennyire szép legyen. És ezt megpróbálták egyébként úgy rajzfilmesíteni, hogy nagyon érdekes, furcsa szögekből vették néha az arcokat, amiktől nagyon furcsán néztek ki, de hogy ezzel együtt annyira szépek a színészek ebben a sorozatban. És annyira szépen meg van építve a világ is, a Going Merry egyszerűen nagyon jól néz ki, és annak ellenére, hogy relatíve sok történetet sűrítettek bele, szerintem sikerült úgy kivágni, összesűríteni, hogy működött. Úgyhogy engem ez nagyon-nagyon boldoggá tett, és ami nagyon-nagyon érdekes volt még nekem, hogy elkezdtem utána újra nézni egy pár részt megnéztem az animéből, és nagyon érdekes, hogy Luffy az mennyivel sebezhetőbbnek tűnik az élőszereplős feldolgozásban, mennyivel fiatalabbnak tűnik az élőszereplős feldolgozásban. Nagyon élvezem azt, amit a karakterekkel csinálnak, szeretném majd megnézni a második évadot is, és nagyon várom, hogy Zoro végre eltévedjen valahol. A következő két kérdés, hogy mi volt a leghosszabb könyv, amit olvastál tavaly, és mi volt a legrövidebb könyv, amit olvastál tavaly. A leghosszabb könyv, amit olvastam, az a Trója volt 638 oldallal, amit Zsófi ajánlásáról olvastunk a 4 szem közttel. A legrövidebb könyv az pedig a Vizitündér volt 64 oldallal, ez egy kis képregény. A következő kérdés, hogy mi volt a kedvenc borítód az évben. És 2 szégyentelen borítóolvasásom volt ebben az évben, az egyik ugye, mint mondtam, az Oldest Left in the World, ami egy nagyon sikeres borítóolvasás volt, a másik pedig az Improbable Magic for Cynical Witches, ami egy nagyon szép borító szerintem, nekem nagyon-nagyon tetszik a hangulata, szellemben játszódik, és egy olyan lányt követünk, akinek az anyjának egy eléggé súlyos krónikus betegsége van, nem igazán találja a helyét az iskolában, mióta az egyik lánnyal nagyon csúnyán összeveszett, nem igazán találja a helyét sehol, és egy ilyen boszorkányos ajándékboltban dolgozik, de hogy ezt sem élvezi igazán. Azonban egy nap a repi anyagok között talál egy könyvet, ami a tarot jóslással foglalkozik, és azt hiszem, hogy neki van talán címezve, de ebben már nem vagyok biztos. Úgyhogy maga a könyv az úgy épül fel, hogy egyrészt ő olvasgatja ezt a tarotos könyvet, és minden egyes kártyaleírás ez kvázi megfeleltethető annak az eseménynek, ami az adott fejezetben történik. Maga a sztori az ott indul be, amikor ezután találkozik egy csapat lánnyal, akik egy boszorkánykörben vannak benne, és elkezd ismerkedni velük azért, mert az egyik az nagyon bejön neki. Úgyhogy nagyon-nagyon kedves volt benne a romantikus szál, abszolút visszaadja a borítónak a hangulatát, illetve nagyon szeretem a boszorkánykörnek a leírását, mivel ez a könyv annyira mágikus, amennyire hiszel a mágiában, úgyhogy abszolút ilyen földhöz ragadt kis dolgokat csinálgatnak benne, és ez valahol nagyon-nagyon kedves volt. A karakterek lehettek volna kidolgozottabbak, volt benne egy fűfogyasztásos szál, ami szerintem fölösleges volt, illetve ilyen szempontból volt fölött. Tehát, hogyha bővebben ki lett volna fejtve, is több értelme lett volna, hogyha teljesen kivágták volna belőle, akkor sem hiányzott volna, de hogy így a kettő között szerintem értelmetlen volt, hogy belekerült. Nem volt az évem olvasása, de a borító vibe-okat abszolút visszahozta. A következő kérdés egy könyv, amire olvasás után is sokat gondoltál. Ez nem más, mint a Summer Sands.
Ezt a könyvet eredetileg azért olvastam el, mert egy LES videóban láttam, hogy a Holló fiúkhoz és a Foxhole-korthoz hasonlította. És még mindig a trash korszakomat élem, úgyhogy ez abszolút elég volt ahhoz, hogy próbát tegyek vele. És ez egy könyv, egy nagyon meglepő könyv volt számomra. Az alaptörténetünk az az, hogy a két főszereplőnk, Andrew és Eddie, nagyon-nagyon fiatalkoruk óta elválaszthatatlan barátok, folyamatosan minden idejüket együtt töltik, azonban a történetünk kezdete előtt Eddie úgy dönt, hogy hamarabb elmegy, jelentkezik egy ilyen kurzusra, arra az egyetemre, ahová később együtt mennének. És mire Andrew utána tud menni fél évvel később, mert neki is megkezdődnek a tanulmányai, addigra Eddie állítólag öngyilkos lett, de ezt Andrew nem hiszi el. Illetve összeköti még őket az, hogy van valami fajta paranormális élményük, amiről nem beszélnek senkinek. Úgyhogy a történetünkben Andrew próbálja kideríteni azt, hogy mi történt Eddie-vel, próbál megküzdeni ezzel a gyászsal, próbálja megtalálni a helyét így egyedül, illetve lát szellemeket, többek között Eddie szellemét is, és próbál ezzel az egész helyzettel is valamit kezdeni. Ez a könyv technikailag egy déli gótika, nagyon erősen építkezik a helyi legendákra, a folklórra, a szellemekre, az emberek kapcsolatára a földdel, ami szerintem nagyon izgalmas volt. Amit nem láttam jönni, az az illegális autóversenyzést. Hogy így. Meg ilyen nagyon drámai dolgok vannak benne, hogy a Levin Trust, aki később bejön, az kénytelen drogdílerkedni azért, mert autószerelésből nem tudja fenntartani a családját. Úgyhogy ilyen nagyon random dolgok vannak benne, de hogy valahogy ez egy nagyon nem kéne, hogy jól működjön, de jól működő egyensúlyba áll össze. Kedvenc könyvem nem lett az évben, mert szerintem hiába akart beszélni rasszizmusról, meg osztálykérdésekről, valahogy ezek eléggé súlytalanok maradtak, és nem igazán sikerültek jól. De az a fejlődési ív, amit Andrewval bejárunk, azzal kapcsolatban, hogy neki milyen kapcsolata volt igazából Eddie-vel, mi az, amiről egyáltalán nem beszéltek, de mindenki másnak tudomása volt róla, mert annyira nyilvánvaló volt, hogyan építi ezt be a saját identitásába, hogyan küzd meg ezzel az internalizált homofóbiával, amiben van. És ami még nagyon jó volt benne, és nagyon értékeltem, hogy technikailag két poliamor kapcsolat van benne, csak az egyiknél látjuk azt, amikor ez működik, a másiknál pedig látjuk azt, amikor ez abszolút nem arról szól, amiről szólnia kéne, és amikor ezt a kapcsolatot feloldják, az egy fantasztikusan szép és erős jelenet volt. Úgyhogy erre a könyvre azóta is sokat gondolok, és ha bár nem lett kedvenc könyvem, de kíváncsi leszek, hogy mit fog írni legközelebb a szerző. A következő kérdés, hogy mi a legcringe-ebb könyv, amit idén olvastál, és Zsófi, kérlek, ne figyelj ide, ez a pozitív volt. Ami egy fontos könyv, szerintem a kibeszélő nagyon jó volt belőle, de hogy fú, ezek a karakterek. És nyilván a cringe-nek az egyik oldala az az, hogy nagyon tinédzserek, de hogy fú, ezek a karakterek. A következő kérdés, ez egy népszerűtlen könyv, amit te mégis szerettél. Ide szintén elég nehéz volt választanom, mert nem olvastam igazán alacsonyra értékelt könyveket, tehát hogy vagy nem voltak értékelve, vagy 70% fölött voltak, de ami a legalacsonyabbra értékelt volt, és én mégis szerettem, az az Arisztoteles Dantének a második kötete. Az a helyzet ezzel, hogy nagyon megosztó volt, ahogy az értékeléseket olvastam, és én is azt gondolom, hogy ez nem egy annyira kerek történet, mint az első volt, hanem inkább kicsit olyan, mintha összegyűjtött volna a szerző minden olyan szálat, amiről még szeretett volna beszélni, csak valahogy nem fért bele az elsőbe. Ez magában hordozza a jó és rossz részét is ennek a könyvnek, mivel maga a karakterfejlődési ív és azok a helyzetek, amikben látjuk Erit és Dantét, azok szerintem fontosak, és tök jó, hogy feljöttek, de ezzel együtt tényleg nem volt annyira kerek ez a történet, egy nagyon furcsa ponton ért véget, ami szintén egy nagyon szép jelenet volt, egy tök fontos jelenet volt, de hogy valahogy nagyon darabosnak éreztem ezt a könyvet, viszont ezzel együtt nagyon elvesztem, nagyon szép idézetek voltak benne, és így nagyon szeretem ezt a szerzőt. A következő kérdés, hogy mik voltak a legmagasabbra és legalacsonyabbra értékelt könyvek mások szerint, amiket olvastál, és hogy egyetértesz ezekkel az értékelésekkel. Először azokról szeretnék beszélni, amik annyira kevés csillagozáson állnak majon, hogy technikailag nincsenek értékelve. Ez egyrészt a Camp Damascus. Szeretném, hogyha mindenki olvasna Chuck Tingle-t.
Szeretném, hogyha a Galactica kiadná a Chuck Tingle-t. Azért a Galactikának mondom, mert a Galactica az mostanában a lélekállatom, és lekövetnek mindent, amit szeretnék. Úgyhogy Galactica, kérlek adjátok ki Chuck Tingle-t. Másrészt, amit nagyon-nagyon elvesztem, az a She and Her Cat volt Shinkai Makotótól, ami egy nagyon-nagyon kedves történet volt. Ebben a könyvben azt hiszem 3 vagy 4 sztori van, mindegyik egy fiatal nőnek az életét követi egy kicsit nehezebb időszakában a macskájának a szemszögéből. És úgy kötődnek össze, hogy egy környéken laknak, úgyhogy a macskák azok ismerik egymást. És az egész annyira kedves volt. Annyira kedves volt az, ahová kifutott, és ahogy elkezdtek összefonódni ezek a történetek, hogy csak egy nagyon-nagyon jó érzésem volt tőle, és nagyon képszerű, filmszerű volt a leírása, ami egyébként nekem meglepő volt, mert japán könyveknél nem szoktam ezt annyira tapasztalni, de hogy nagyon-nagyon kellemes volt, végig mosolyogtam az egészet, nagyon jó érzésem volt tőle, úgyhogy ezt abszolút tudom ajánlani, és megérdemelni, hogy több értékelés legyen rajta. Illetve túl kevés a Kingfisher olvasás. Tehát, hogy azt hiszem, hogy az Usherház bukását feldolgozó könyvén volt egyedül százalékos értékelés talán olyan, de hogy a Thornhedge, Swordheart, Paladinos sorozata az így nagyon el van tűnve, úgyhogy itt vagyok, hogy elmondjam, hogy Kingfisher nagyon jó, olvassatok Kingfishert. A legmagasabbra értékelt olvasások meglepően holdversenyben vannak. 94%-on áll az Assassin's Quest, ami az orgyilkos küldetése Robin Hoodtól, az Oldest Left in the World, illetve a Trója. És almák és narancsok, de hogy összességében azt gondolom, hogy mindegyik megérdemli azt, hogy ennyire magasra van értékelve. A legalacsonyabbra értékelt, az pedig a Pozitíva 70%-ával, és igazából ezzel is egyet tudok érteni. A következő kérdés, hogy mi volt ez a könyvemnek a legkülönlegesebb koncepciója volt. Ez egyértelműen a Red Scholars Week volt, amire teljesen rá voltam pörögve. Ez egy olyan sci-fi könyv, amiben az űrhajók mesterséges intelligenciával rendelkeznek, és különálló személynek minősülnek. Tehát van egy ilyen kis avatárjuk általában, de hogy ettől függetlenül is ugyanolyan jogok illetik meg őket, mint az embereket. Ami egy nagyon érdekes koncepció, és mindemellett ez egy űrkalózos könyvnek ígérkezett, amiben a főszereplő hajónk az nemrégiben elvesztette az ember feleségét, aki a kalóz frakciójuknak a vezetője volt. Éppen ezért egy ilyen politikai vákum alakult ki. Egyrészt ezzel kell valamit kezdenie, másrészt ki kell nyomoznia azt, hogy ki áll a felesége halálának a hátterében, és ehhez talál egy külsős embert, a másik főszereplőnket, akit technikailag csak így összeszednek egy ilyen kalóz támadás során, hogy akkor ő most velük jön, és kiderül róla, hogy nagyon ért a kódoláshoz, úgyhogy meg a hackeléshez, meg ilyesmikhez, úgyhogy őt szervezi be azért, hogy legyen az új jegyese, és ezelőtt az álca alatt segítsenek kideríteni azt, hogy mi történt a volt feleségével. Annyira izgalmasnak tűnt ez a történet, de hogy meglepően nyustalan volt ez a kapcsolat a hajó és a másik főszereplőnő között. Másrészt a világépítés helyenként nem értettem. Ez a könyv úgy van beállítva, mint amit lehet standalone-ként olvasni, de igazából a szerzőnek egy nagyobb univerzumába tartozik, úgyhogy lehet, hogy akkor, ha más is olvastam volna az univerzumból, akkor jobban választ kaptam volna azokra a kérdésekre, hogy amikor egy hajó arról beszél, hogy milyenek voltak a szülei, meg a testvérei, akkor technikailag mire gondol. Tehát, hogy a nagy hangárban a többi kis hajóra, vagy mesterséges intelligencia más módokon, vagy a készítőire és nekik a családjára, vagy tehát, hogy... És az együtt maga a politikai intrika sem volt annyira intrikus, mint reméltem, úgyhogy ez a könyv egy csalódás volt, de az alapkoncepciója annyira menő volt, hogy mesterséges intelligenciás kalózűrhajókat szeretnék még. A következő kérdés az egy könyv, amit újraolvasnál. Ide technikailag az összes kedvenc könyvemet hozhatnám, mert nagyon szeretek újraolvasni, de amit végül választottam, az Ursula K. Le Guin-től volt a Sötétség balkeze. Ennek a könyvnek szerintem nagyon jól áll az újraolvasás. Volt róla egy nagyon-nagyon érdekes kibeszélünk a Vildával és Esztivel, mivel együtt olvastuk a BTK-ra, és azt gondolom, hogy ez a könyv egy olyan könyv, aminek nagyon-nagyon-nagyon sok rétege van, és hogy első olvasásra is átjött egy csomó rétege, de biztos vagyok benne, hogy van egy csomó minden, amit nem értettem, nem vettem ki belőle, úgyhogy mindenképpen szeretném újraolvasni. Ez egy olyan típusú könyv, amihez tök szívesen olvasnék értelmezéseket, úgyhogy abszolút nagyon-nagyon szívesen újraolvasnám majd, illetve szeretnék majd még Ursula K. Le Guin-től olvasni később mást is. A következő kérdés ez a 2023-as olvasási terveknek az értékelése. És az a helyzet, hogy 23 elején nagyon optimista voltam, azt gondoltam, hogy ez egy káosz év lesz, de hogy nem fog kihívást jelenteni.
megküzdök vele, és hát nagyon optimista voltam. Az első tervem az volt, hogy szerettem volna elolvasni 80 könyvet. Technikailag 41 könyvvel zártam, és 2 felbehagyással, azt hiszem, úgyhogy ebben így közelében nem voltam. Ez nem jelenti azt, hogy nem olvastam, nagyon-nagyon sok fanfiction-t olvastam ebben az évben, de hogy a 80 könyvnek közelében nem voltam. Ennek ellenére 2024-ben szeretném megtartani ezt a 80 könyves, 75-80 könyves célt, mivel az átlagsebességemmel ez egy teljes mértékben reális cél volt, egyszerűen csak annyira durván benne voltam az olvasási válságban, hogy így nem, tehát hónapok maradtak ki időnként, de nagyon bízom benne, hogy most már kifelé jövök, és erre a 75-80-as számra vissza tudok állni. A következő cél az volt, hogy szerettem volna 5 sorozatot befejezni, és 5 sorozatot elkezdeni. Ez vegyesen alakult, végül 4 sorozatot kezdtem el, és 2-t fejeztem be. Erre nem szeretnék célt igazából most. Vannak sorozatok, amiket szeretnék priorizálni, de sokkal inkább azért, mert hogy teljes sorozatként vannak a polcomon, és szeretnék velük foglalkozni. De hogy számot nem szeretnék hozzá megadni, hogy mennyi sorozatot szeretnék elkezdeni vagy befejezni. A következő az volt, hogy szerettem volna többet olvasni a magánkönyvtáramból, ami egyáltalán nem valósult meg. Részben azért, mert a könyveim az év felében legalább be voltak dobozolva, úgyhogy nem voltak igazán elérhetőek számomra, de ezt a célt szeretném továbbvinni. Az utolsó pedig az volt, hogy szerettem volna fizikailag csökkenteni a magánkönyvtáramat, akár azzal, hogy elajándékozok, eladok könyveket, és jobban átnézni, hogy mi az, amit megveszek, mi az, amit könyvtárból vagy elektronikus formában olvasok. Ez részben teljesült, már csak olyan szempontból is, hogy sokkal kevesebb könyvet vettem 2023-ban, mint az azt megelőző években, úgyhogy technikailag, mivel nem ugyanolyan ütemben haladt a növekedés, ez statisztikailag egy csökkenés, illetve el is ajándékoztam sok könyvet, viszont most, hogy az összes könyvem kikerült a polcokra, azt látom, hogy nem nagyon van helyem, úgyhogy ezen mindenképpen kell még dolgoznom, mert egy darabig nem szeretnék még több polcot. Biztos, hogy lesz még több polcom, de hogy egy darabig nem szeretnék több polcot, úgyhogy mindenképpen fontos lenne, hogy ezen a 2-n, illetve az egy kicsin elférjek. Úgyhogy ezzel mindenképpen szeretnék dolgozni 2024-ben is. Az utolsó kérdés pedig az, hogy mit szeretnél a 2023-as olvasási év után priorizálni 2024-ben. Egyrészt szeretném nagyobb hangsúlyt fektetni a kölcsönkönyvekre. Ez a helyzet, hogy én is egy hatalmas könyvkussoló vagyok, úgyhogy akkor, hogyha valaki valamit el akar velem olvastatni, akkor erre általában rá szoktam bólítani, hogy persze, azt kölcsön el fogom olvasni. De hogy problémáim vannak ezzel, úgyhogy erre szeretnék nagyobb hangsúlyt fektetni egyrészt, hogy elolvassam azokat a könyveket, amik ténylegesen kölcsönben vannak most nálam. Másrészt szeretnék többet olvasni a magánkönyvtáramról, erről beszéltem már. Vannak olyan könyvek, amiket tényleg évek óta nem láttam, mióta elköltöztem a szüleimtől, és ilyen nagyon-nagyon izgatott lettem miattuk, mikor kézbe vettem őket újra, úgyhogy szeretnék ezeknek a könyveknek is nekiállni. Illetve, ahogy már mondtam, szeretnék többet félbehagyni, nem végigtolni olyan könyveket, amik annyira nem foglalkoztatnak, akár véglegesen félbehagyni, akár ideiglenesen félbehagyni, és hogy ezzel így valahogy jobban rendben legyek, hogy elengedhetek könyveket, vagy majd visszatérek hozzájuk akkor, hogyha újra aktuálisak lesznek. Illetve az utolsó ilyen tervem, vagy hát irányvonalam 2024-re, hogy szeretnék egy kicsit ilyen marikondósan hozzáállni az olvasáshoz, tehát azt megtartani, ami örömet okoz, és ami nem okoz örömet, azzal nem szenvedni. Ennek megfelelően nem biztos, hogy nagyon részt fogok venni projektekben, csak olyan közös olvasásokat szeretnék csinálni, amiket éppen aktuálisan foglalkoztatnak, és szeretném őket, és nem pedig előre betervezni nagyon-nagyon sok mindent, mert tehát, hogy egyszerűen nem működik, hiába szeretek nagyon együtt olvasni másokkal. Úgyhogy Marie Kondo, akkor tartjuk meg, hogyha örömet okoz. Szóval, ez lett volna a 2023-as év végi booktagram. Nyugodtan írjátok meg, hogy ti mit gondoltak ezekről a könyvekről, hogyha olvastátok, érdekel titeket, akkor hogyha nem olvastátok, milyen olvasási évetek volt 2023-ban, és egy következő videóban majd találkozunk. Sziasztok!